közösség szervez. magyarvagyok.com. Ezzel a címmel indított honlapot két temesvári származású fiatal. Közösségi portál minden magyar ajkúnak határok nélkül. Regisztrálj, közénk tartozol, reklámozza magát az oldal, és ezzel talán már el is mondtuk a lényeget. A magyarvagyok.com mögött egy háromtagú csapat áll. Kovács Lóránt, Kabai Zoltán és Szász Endre. A nevet Lóránt vásárolta meg, miután a legjobb barátjával, Zoltánnal együtt régóta tervezték már egy ilyen közösségi portál létrehozását. Fél évig tartó próbálkozás és munka után az oldal megszületett. Kovács Lóránt Temesváron született, évek óta az Amerikai Egyesült Államokban, Chicagóban él. Az amerikai nagyvárosban több kezdeményezése is volt már a magyar közösségi életben. Megvettünk egy weboldalt, úgy hívják, hogy reformátusok.com, és Zoli segítségével ezt a weboldalt kialakítottuk, hogy egy olyan portál legyen közösségeknek, mint például a református közösség is. Megalakult annak a keretén belül a temesvári reformátusok, a chicagói reformátusok, és ezek keretén belül mi próbáltunk egy közösségi portált kialakítani. Nem nagyon sikerült, mert a Chicagóban nagyon sok a katolikus gyülekezet és sok a baptista gyülekezet, és akkor egy olyan weboldal szeretünk volna kialakítani, amelyik az összes magyarságot össze tudná foglalni. Ekkor pattant ki a magyarvagyok.com ötlete. Mindenkinek az, hogy magyar vagyok, valami más jelent. Egy közösséghez hozzátartozni, mint magyar, valószínűleg mindenkinek más, de végül is ez a közösséghez tartozásnak a gondolata volt az, amelyik hát végül is az alapokat lefektette ennek a tervnek a megvalósításakor. A terv pedig a messze távolban született meg, miközben hosszabb ideig Zoltán is Kanadában élt. Én úgy érzem, hogy ennek nagy szerepe volt ennek a gondolatnak a megvalósulásában és kigondolásában, mert mikor az ember távol van otthonról, akkor valahogy a gyökereket még jobban keresi, és még fontosabb neki a valahova a tartozás. A magyarvagyok.com egy közösségi oldal. Zoltán szerint azt is lehetne mondani, hogy az elkülönülés 6 szintje teóriáján alapszik. Ez a teória kimondja, hogy a világon minden ember elérhető bárki által egy olyan ismerősökből álló láncon keresztül, melynek nem több mint 5 közbenső tagja, azaz közvetítője van. Érdekesség, hogy mindezt először 1929-ben Karinti Frigyes vetette fel a Láncszemek című novellájában. Aki a magyarvagyok.com-ra feliratkozik, egyszerre többet is kap. Kapcsolatba léphet más magyarokkal, ismerkedhet, levelezhet. Fotókat és videókat tárolhat, nézhet és mutathat meg, internetes naplót vezethet. Az oldalon lehetőség van csoportok létrehozására, ilyen például a temesvári Bartók Béla Liceumban tanulók vagy a Bukarestben élő magyarok csoportja. Eseménynaptárt is ígérnek és családfák is készülnek még. Az eredeti elképzelés szerint az oldal még rengeteg fejlődésen megy majd keresztül. Röviden bővülnek majd a lehetőségek. Az oldal kitalálói addig is arra buzdítanak mindenkit, akinek kedve van hozzá, hogy iratkozzon fel az oldalra. Az adriai tengerparton nyaraltak az aradi Csiki Gergely iskola csoport 3. és 6. osztályos diákjai. A gyerekek egy héten át a Kerekvilág Alapítvány táborának lakói voltak.